Önök a Padlógázt hallják, itt a 88.4-en, ebben a fél órában pedig a Szombathelyi Motorosok Közhasznú Egyesülettel foglalkozunk, hiszen a következő hétvégén, egészen pontosan szombaton egy hatalmas baleset megelőzési, illetve egyéb bemutatókkal tarkított rendezvényre készülnek. Ennek az egyesületnek a hölgy elnökével, Valickó Évával beszélgetek, ha minden igaz, akkor ő van itt a vonal túlsó oldalán. Üdvözlünk, Éva, itt a Padlógázban ismételten. Szia, Tibi, és üdvözlöm a Nyugat Rádió hallgatóit. Köszönöm a lehetőséget, hogy újból mikrofon elé hívtál. Nagyon szívesen. Remélem, hogy nagyon jó rendezvény miatt. Így van, és hát bízunk a jó időben is. Ez különösen fontos lesz majd a következő hétvégén. Éva, egészen pontosan mi is ennek a rendezvénynek a neve, mert én egy kicsit csután konfoltam fel, szóval hogy is működik ez a dolog? Már tavaly is volt egy hasonló rendezvényünk, ezért van az, hogy úgy hívjuk, hogy második motoros és baleset megelőzési nap, tehát szeptember 3-án, és a város szélén a Varasd utca egyik nagyon nagy parkolójában lesz. Reméljük, hogy valóban az időjárás kedvező lesz, mert hogy tavaly egy kicsit esős, borongós idő fogadta az odaérkezőket. 1 órakor fogjuk kezdeni magát a rendezvényt, és már ekkor kitelepül a megyei rendőrség, a Baleset Megelőzési Bizottság, a mentők, a tűzoltók és a Vöröskereszt. És hát igazából a legnagyobb rendezvény ideje alatt ők segítik azt, hogy a gyerekeknek is legyenek programjaik, a nézelődőknek is legyen mit látniuk, helyszínelőkocsitól, tűzoltósági eszközök bemutatásától kezdve nagyon sok mindenre számíthatnak, akik kiérnek oda, és természetesen az ő közreműködésükkel lesz egy nagyon komoly közúti balesetmentési szimuláció bemutató, ami én úgy gondolom, hogy ennek a rendezvénynek a legkomolyabb, legfontosabb eleme. Ugye ilyen rendezvényetek, mint említetted, tavaly is volt már, hát én úgy gondolom, hogy aki a szombathelyi elkerülőn megy ott a bevásárlóközpontok környékén, biztos, hogy látni fogja ezt a rendezvényt. Milyenek voltak a tavalyi visszajelzések? Ott is valami hasonló volt. Milyenek voltak azok a tapasztalatok, amelyeket tavaly szereztetek, így a szervezésben is, meg a rendezvénnyel kapcsolatban is? Tudtátok-e idén hasznosítani? Nagyon sok mindent tudtunk hasznosítani. Először is azt, hogy a nagy szervek már egészen másképp álltak hozzánk, tehát nem kellett mindenkit körbehudvarolni, hogy miért is próbálkozunk, miért jöttünk, milyen rendezvényt szeretnénk, csak annyit kérdeztek, hogy mikor szeretnénk. Azt gondolom, hogy eléggé mérvadó és pozitív megítélés a tavalyi rendezvényünknek azok részéről, akik részt vettek és segítettek benne tavaly. A motoros társadalomtól, akik részt vettek, tőlük is azt a visszajelzést kaptuk, hogy végre van ilyen típusú kezdeményezés Szombathelyen, mert hát többféle motoros kezdeményezés van így a környéken, a kistérségben, de ilyen típusú tényleg hagyományteremtő szándékkal tavaly indult el. Mindenképpen próbáltunk abba az irányba menni, hogy minél több legyen a látványosság, tehát ne csak bizonyos órákban egyetlen egy elemet lehessen látni, hanem akik kiérkeznek, akik motorral kiérkeznek, részt vessenek egy kis versenybe, megmutathassák a motorjukat, tehát motorszépségversenyt is terveztünk, egy kis hangerőmérést is, tehát ez kifejezetten a motorosok részére szervezett rész, és hát gondoltunk arra, hogy bevásárlóközpont mellett lesz ez a rendezvény, tehát biztosak vagyunk benne, és reméljük, hogy ez így is lesz, hogy az ottani bevásárló réteg is megnézi ezt a rendezvényt, és ezért gondoltunk látványosabb elemekre, például Gergásonyi streetváltásója. Az, hogy tavalyhoz képest komolyabban vettük azt, hogy ki miben fog segítkezni, mondjuk az Egyesület tagjai közül 20 segítő áll rendelkezésünkre, akik a terepet is fogják biztosítani, és mindenkinek külön feladata lesz. Reméljük, hogy láthatóak leszünk, hogy ha valakinek segítségre van szüksége, meg tud bennünket találni azon a terepen, és könnyebben mozgunk, mint tavaly tettük. Reméljük, hogy tényleg, amint mondtad is, hogy a tavalyról kapott információk alapján még látványosabb és még hasznosabb rendezvényt sikerült összeraknunk. Ugye mivel motorosokról is szó van, hát nagyon fontos a jó idő, és hát a motorosok által szervezett rendezvényeknek szinte elengedhetetlen eleme a motoros felvonulás. Erre most a szombati napon készültek-e?
Mindenképpen. Mi is úgy gondoljuk, hogy egy olyan látványos elem, amire a városnak is szüksége van, mert nagyon sokszor tapasztaljuk azt, hogy örömmel, integetéssel fogadják a városlakók, meg másik oldalról pedig, hogy rendőrségi biztosítással történik, ez azt takarja, azt jelenti, hogy nem feltétlenül arról szól, hogy azok a felvonulók duhajkodjanak, hanem arról, hogy megmutassák magukat, hogy mi vagyunk a városban közlekedő motorosok, szép motorokkal, tehát más módon is fontos ez a városnak talán, mert hogy olyan látványosságot biztosít, amire szüksége van magának a városnak is, és hát a motoros társadalom pedig ezt szereti a legjobban. 5 órakor fogunk elindulni a már említett üzletközpontból, végigjárjuk a város nevezetességeit, olyan területeket, amit a rendőrség biztosítani tud és javasol, és vissza fogunk érkezni ugyanoda a kiinduló helyszínre. Ez lesz a rendezvényünknek a záróakordja. Arról lehet tudni, hogy merre lesz ez a motoros felvonulás? Hát 2 ok miatt is. Hát egyrészt, hogyha valaki ezt ne talántán forgalmi okokból el akarja kerülni, de inkább azért, mert hogy látványos. Tehát, hogyha valaki nem is megy ki az előbb említett bevásárlóközpontokhoz, de azért a motorokra kíváncsi, milyen útvonalon tekinthet meg benneteket? Körülbelül mindenképpen elmondom, remélem, hogy sikerül befednem, amit közösen sikerült kitalálnunk a rendőrség képviselőivel. Ugye a Zanati úton fogunk végighaladni, arról rövid ideig a Welter Károly úton haladunk, hogy lejussunk a Vasút utcára, ahhoz természetesen ugye a Széll Kálmán utca az összekötőelem. A Vasút utcáról Horváth Boldizsár körút, és természetesen annak a körútnak a folytatásaként lemegyünk az úszoda előtt, a Csónakházótó előtt, és tovább megy az útvonal. Egészen a Nyugat Rádió mellett is el fogunk haladni. Ez megtisztelő. És miután elhaladunk a Nyugat Rádió mellett, az Óperint utca felé vesszük az irányt, és a Tököli út irányában visszamegyünk a Zanati úton a kiinduló pontig. Úgy körülbelül így azért talán látható, hogy melyik városrészeken lesznek motorosok. Ez mindenképpen egy nagyon komplex program. Éva, még egyszer mondjuk el az időpontját, tehát akkor mikor és hol látható ez a motorosok által szervezett nap? Most a pontos nevét még egyszer nem mondom el. Hát második motoros és baleset megelőzési nap. Köszönöm szépen. 2011. szeptember 3-án és a Varasd utcában az egyik nagy bevásárlóközpontnak a parkolójában. Azonnal folytatjuk tovább a szombathelyi motorosokkal egy kis zene után. Önök továbbra is a padlógázt hallják itt a 88.4-en, és folytatom beszélgetésemet Valickó Évával, a Szombathelyi Motorosok Közhasznú Egyesület vezetőjével. Igen, jól hallották, egy hölgy ennek a motoros csapatnak az elnöke, és hát alapvetően ő intézi ennek a motoros egyesületnek az ügyeit, mint ahogy hallották, a második baleset megelőzési nap főszervezője is ő, illetve párja Sinkovics Tibor, hogyha én ezt jól tudom. Erősítsd meg, légy szíves azért az információimat. Megerősítelek, de azt is el kell, hogy mondjam, hogy nem ketten, hanem tényleg egy komoly baráti társaság az Egyesület és a körülötte lévő baráti társaság eredményessége az, hogy ilyen napot tudunk szervezni. Tényleg nagyon sokan teszik hozzá azt, amit hozzá tudnak tenni, és ez nagyon fontos számunkra. És tényleg ez az önkéntesség éve, és mi is ebben olyan módon közreműködünk, hogy mindenki, aki jön, az a magáét önkéntesként teszi hozzá. Hogy én nőként itt vagyok, vezetőként, ez csak azért van így, mert hogy az adminisztrációs összefogó részt próbálom itt tenni, de azért rengeteg fiú van mellettem, akik nagyon komoly munkát végeznek. Hát nyilvánvalóan ez nagyon fontos, és aki előbb nem hallotta, tehát szeptember 3-án szombaton lesz ez a baleset megelőzési nap. Visszajelzések érkeznek, hogy hány motoros fog érkezni erre a napra? Tehát már azért gondolom így a szervezés finisében ti ezt már úgy körülbelül látjátok. Igen, internetes portálokon is, mint ahogy a legtöbb rendezvény szükséges és fontos meghirdetni, mi is megtettük, és ott az alapbázis, hogy akik visszajelentkezést mutattak, az 130-150 fő, de ez csak tényleg az a fajta visszajelzés, akik komolyan veszik, hogy vissza is kell jelezni, mert hogy azért ismerősi körben jóval szélesebb réteg lett megmozdítva, és sokkal többen jelzik azt, hogy akár baráti társaságot hozva indulnak, tehát Győrből is, Ikervárról is, valószínűleg Zalából is többen fognak érkezni csapatostul,
és hát ez már azért mérvadó, én azt gondolom, mert az összes rendezvényünk indul, hogy először kevesen jelentkeznek, aztán amikor odaérkezünk, akkor mégiscsak egészen más tapasztalunk. Persze vissza kell térnünk a mai nap elején elhangzottakra, hogy ez mindig időjárás függvénye. A rendezvényünknek nincs esőnapja, tehát úgy fog zajlani, hogy ha eső lesz, ha nem lesz, mi végig fogjuk csinálni. Az, hogy a motorosok hogyan érzékelik, hogy esőbe kijönnek, ez már más kérdés. Tavaly is esős időben 200 fő részt vett a rendezvényen. Ez viszont elég sokat jelent előre mutatólag, hogy valószínűleg azért ennyien idén is, rossz idő esetén is meglátogatják a rendezvényünket. És hát, hogyha jól tudom, ezen a rendezvényen lesz egy motoros ügyességi pálya is, Szombat András vezetésével. Ugye ő az, aki folyamatosan vezetéstechnikai tréningeket vezet számotokra, mármint a szombathelyi motorosok számára, és hát valahogy az ő koordinálásával lesz egy ilyen pálya, hát gondolom nyereményekkel, vagy legalábbis valamilyen fajta elismeréssel, és hogyha a motorosok ezen végigmennek hibátlanul, akkor hát ez mindenféleképpen egy elismerés. Igen, elég régóta, hát most már mondom, hogy ez a harmadik évünk, hogy az András vezetésével vezetéstechnikai tréningeket tartunk rendszeresen. A szeptember 3-ai rendezvényen ugyanígy felrak egy ügyességi pályát az András, aki megpróbálja, hogy végig meg rajta ő nekik próbál segíteni egy kicsit tanácsokkal is, tehát ez a nap egyfajta oktatónapként is működik, de természetesen kipróbálják magukat és vállalják a verseny izgalmát is, ők részt vehetnek versenyben, olyan módon, hogy nem csak a pályán mennek végig, hanem a rendőrség által biztosított kresszteszteket is kitöltenek, és akkor egyfajta rangsor kialakul, hogy ki hányadik helyezést ért el. De mint ahogy te is mondtad, igen, ez már egy nagyon nagy eredmény, hogy ezt a pályát hiba nélkül végig tudja valaki állni. Igazából ezek az elemek, amelyeket az András tanít, vagy amelyeket a pályán érzékelnek a motorosok, ezek a motoros rendőrök oktatási anyagában bent lévő feladatok, és hát elég nehezek. Tehát aki először megy végig egy ilyen pályán, láthatja azt, hogy nem úgy működnek a dolgok, mint amikor közutakon csak egyszerűen a kanyarba bedöntik a motor, tehát azért is sokkal komolyabb tudást, tapasztalatot, készséget igényel, hogy valóban valaki hibamentesen menjen végig ezen a pályán. De mondom, tehát, hogy az is érdemes kijönni a szeptember 3-ai rendezvényre, mert hogy nem csupán kipróbálják magukat, hanem aki úgy érzi, hogy eddig nem mert eljönni mondjuk a vezetéstechnikai tréningeinkre, mert ugye van az emberben egy kis félelem, hogy hát én ott majd megmutatom magam, és akkor hát ciki lesz, hogy én ezt nem tudom megcsinálni. Most, ha eddig nem merte magát kipróbálni, mondjuk most a rendezvény ideje alatt, éppen amikor egy nagyobb rendezvény zajlik egy másik pályán, felmegy és megpróbálja, és akkor mondjuk úgy érzi, hogy ott kevesebben látják, bár szerintem többen, de attól függetlenül lehet, hogy valaki életében először fog felmenni, és akkor kedvet kap ahhoz, hogy eljárjon utána a tréningekre, és komolyabb tudást szerezzen. Reméljük, hogy ez is csalogató lesz a motorosok számára, nem csak az összes többi, amit már felsoroltunk elem. Éva, a szeptember 3-ai rendezvény után terveztek-e még idén valamit, hiszen hát akárhogy is nézzük, itt lassan az ősz és a motorosoknak egyre inkább beljebb kell húzódni. Hát elég komoly év áll mögöttünk, szerencsére, tehát elég sok olyan túránk volt, hogy még tengerpartot is motorral közelítettünk meg, több tengerpartot, és több olyan túrát szerveztünk, amelyen vártuk az Egyesületen kívüli tagokat is természetesen. És hát az ősz az úgy szokott telni, és reméljük idén is úgy fog telni, hogy azért még így a falunapok előttünk állnak, és ilyenkor előszeretettel szoktak meghívni bennünket úgy falunapra, hogy egy kis baleset megelőzés, egy kis gyermekmotoroztatás, általában inkább a gyermekmotoroztatás az öntelibb, mármint a faluban lakó gyermekek számára, bár a motorosoknak elég fárasztó, de nagyon szeretik, hogy tényleg ilyen örömmel fogadják a gyerekek a falu lakók ilyenkor őket, úgyhogy ilyenkor meg szoktuk hirdetni ezeket a napokat is, hogy aki szeretne jönni velünk, szívesen látjuk, szívesen várjuk. Már most tudjuk, hogy szeptember 2. hétvégéjén Kisunyom, Balogunyom szüreti felvonulása keretében lesz egy ilyen
meghívásunk, aztán még valószínűleg több is, bár én az időjárási jósoktól azt hallottam, hogy október egy nagyon kellemes idővel teli hónap lesz, úgyhogy nem akarjuk bezárni még az idei évet semmiképpen, tehát hogyha van lehetőség még motorozni, akkor mindenképpen ilyen apróbb túrákat szívesen szervezünk hétvégékre, és hát ugye előttünk áll az év legutolsó napjára általában megszervezett és idén is tervezett rendezvényünk, ami pedig az év utolsó napján a motoros felvonulás a városban. Hát reméljük, hogy az időjárási körülmények akkor is kedveznek nekünk, és nem jeges, havas úton kell közlekednünk, hanem száraz időben. A hideg az mondjuk biztosított, ez teljesen természetes, de hát ez már megszokott számunkra, úgyhogy ez nem okoz problémát. Éva, nagyon szépen köszönöm, hát biztos vagyok benne, hogy addig mi még fogunk beszélgetni, sőt, hát reményeim szerint a rendezvényetekre is el tudok menni, úgyhogy ott majd személyesen is találkozunk veled is, illetve a motorosokkal is, és nagyon bízunk benne, hogy sok-sok hallgatónkkal ott a helyszínen, akik majd megnézhetik ezt a Street Fighter Show-t, illetve a baleseti szimulációt is, és hát sok minden mást, ami szeptember 3-án a szervezésetekben megvalósul itt Szombathely határában. Nagyon szépen köszönöm az interjút. Szeretettel várunk mindenkit, téged is, és a hallgatókat is. Köszönjük Én is köszönöm szépen. A lehetőséget.